Ja. Sziasztok srácok, ebben a mai videóban itt van velem. Márk! És mit fogunk csinálni? Space zérozni fogunk, és most megpróbáljuk kivinni, igaz? Igen, és én tudom, hogy kell már, mert megnéztem egy oktató videót. Most milyen sötét lett rájön. Nem lehet ennél jobban felhozni a fényerőt? Nem tudom, de most új szörny van. Igen. A Space 043. Vagy 73, nem tudom, valamelyik. Nem tudom. Azt hiszem 43. Akkor... Ezt tutira tudom. Ne vegyél el semmit, majd tudom, mi hova kell. Oké, itt a mester. Ha kellene, mit van? Na, most nem kell, de ezt majd megfizettük, hogy ide kell. Amúgy nézzük, iratkozzatok fel mind a kettőnek a csatornájára, Márkra is. Majd betetem a linket. Nem tudom. Kettő feliratkozom. És rám is iratkozzatok fel egyébként. Meg Márkra, igaz már? Aha, igaz. Jesus. Miért a Jesus posztba? Te is ilyen masszat menjél ki. Masszatkal menjél ki. Lassan, várjál, ne mozog. Mindjárt jövök, kiviszem a kutyába. Én addig bevezem a sötét tehát. Vegyed. Semmi értelme. De mert úgy tudok tenni, mint a lelőnének. Masszat menjél. Jó. Na, folytathatjuk. Itt vagyok. Akkor nem vagyok itt. De miért a Jesus posztba? Miért a Jesus posztba? Te is abban vagy, te észlőd. Úgy bírom, amikor megállsz. Jesus posztba toljuk mi ketten. Hallod? Úgy bírom, amikor megállsz, így állsz, megnézd. Volt egy olyan, hogy videókével játszottunk. Hol vagy? Hölgyek ki az elsőbség. Hölgyek ki az elsőbség. Videókével játszottunk egy kört, igaz? És olyat kitaláltunk. De abban nem tudtuk kivinni, ezért mondtam, hogy nézzük egy oktató videót, én megnéztem, szóval már tudom, hogy kell. De nem, tudod, előző körben így izéltük, és ezt mondtam, hogy a fejet a vaj, és a testet a kifli. Aha. Én meg azt mondtam, hogy nem, én vagyok a vaj, te meg a kifli. Itt hagytam. Most milyen módban vagyunk? Private, Ghost mode, vagy normál, vagy easy? Hol vagy? Nem tudnak elkapni most. Szóval hol vagy? Hol vagy? Mondjuk hát segélni. Hát jöjjön be! Tényleg hol vagy? Hívom az új szörnyet! Gyere! Gyere! Ott Hol vagy, vagy? látom, ott vagy. Ahogy tudom, hogy néz ki az új ször, képzeld el. Nem vagyok hülye fogyatékos. Én sem vagyok, de ezt képzelem, hogy sodránozva lesz. Nagyon kell lelőni. És valaki az ajtón. A seggedbe.
mindig. Na, olvassák ki, fiam, szépen. Találtam homoszexuálisoknak segget. Gyere vissza! Komolyan itt a liftben, nem? Nézd, gyere ide! Itt fejlesztették ki ezt a hülyeséget. Itt fejlesztették ki. Ja, megfogták, azt megbaszták. Hol vagy? Keresd a piros keycardot. Mit csinálok előbb, itt mondom. Ó, itt vagy. Jövök. Hol a keycard? Még nem találtam. Menjünk itt. Nézd, ez is egy kimenekülő út, hol vagy? Igen, tudom, nem vagyok ilyen. Jesus food, mommy. Aztán majd megnézzük a másik pályát rendben. Kettő pálya van. Aha, megszereztük a red keycard, tudjunk is elindítni, ebből felé lennek a szörnyek. Gyere, be is tukom. Kellerem, itt van. Hát, hol? Ott. Vagyunk itt nincs itt. Hogy hívják? Van itt töltény, gyere! Van itt töltény. Ja, de ez pisztoly, az töltény, te. Nálam van pisztoly töltény, sok. Gyere fel! Hallod, ezt konkrétan speedrunozzuk. Spreadan. Te már pró vagy? Megöllek. Pró is vagy. Nézzék körbe! Itt mi van? Ó, tört. Hol vagy? Ott vagy. Szia. Itt van elem? Szia! Szia. Szia! Boltba tudod mi meg. Kellene elem! És új szín megírva! Néha utaljukba! Új szín megírva! Hol vagy? Nem újra itt lenni! Jaj, de jól le... Azt hittem már a levegőbe. Kis freedine játék. 24 bluesunk van. Neked is van 24 bluesod. Nézd már meg. Táskádra. Nézd meg. Hát az 14 van. Ja. 24. Ó, itt egy új kód. 8. Írd fel a papírra, hogy 8. Írd fel, hogy 8. Várjál. Hamarosan már kijuthatunk ám. 8, felírtam. Oké. Megmondod, hogy mennyi számot írtál fel eddig? Az első a 7. Egy, 7, 9. Második a... Oké. Szóval megvan. Amúgy hol vannak a szörnyek? Fönt. Találtam Branchet. Shotgun. Nem, Branchet. És? Tehát valahogy
tudunk ezzel szabadulni. Itt laknál te szívesen? Mi? Te laknál itt szívesen? De itt ugye, itt azt hiszem találtam egy nagyon OP fegyvert. Mi? Mi? Ó, Csövi! Csúly, hogy vagy? Várja, ő szerintem vezet az új helyre. Jó, feldugom a shotgunnak a csövét a seggedbe. Ennek mi baja van? Nem lehet vele haverkodni. Hát nem kedvel minket. Ó, tudod. Jézusom, milyen hangokat jött ki magadból, bro? Valaki itt alszik szerintem. Csövi. Lőd már bele. Nem tudok, mert nincs tóthelyem. Tényleg nincs töltény? Dobd el. Mi? Dobd el, nincs benne töltény. Te itt van töltény, mindjárt megfog, leugrom, kivetem. Nyisd már ki az ajtót, te ki tudod? Melyik ajtó? Itt amelyiket nézem. Nem ajtó, te bújj. Az a fal. Ja, ó! Hozzá kulcs. Ja, amit a seggedből kiadás. Nagyon sokkal megyünk rá, hogy kulcs. Amúgy igen, mert odaírva a szoba a neve mondjuk. Amúgy... Ja, itt vagy biztos a szörny, itt volt biztos a szörny. De itt jutott ki. Sodrád. Ez az enyém volt. Ja, nem baj, most az enyém. Van benne legalább tóthely? Nincs. Nagyon, mert nulla ikus. A shotgun, Azt hiszem lesz egy föld. Itt lesz egy föld. akkor nézzük itt. Ja, itt pedofiloknak seg. Hogy 12 perc? Így vagy. És még nekem ez kell. Na, inkább induljunk. Következő azt hiszem egy erdő lesz. Nem tudom. Na, az biztos, hogy innen soha nem jutunk ki. Hogy miért keresünk itt egy elhagyatott elmegyünk GTA-szerbe szerinted? Hát azért, mert ugye amit mondtál, hogy mi betegek voltunk. Szerintem a lábunk miatt, amilyen így megyünk. Nézd ide. Így megyünk. Ilyen csízőszünk. Szerintem azért vagyunk itt, nem? Mondjuk lehet. És akkor minket itt hagytak, amikor bezárták ezt. Szerintem ez történhetett, nem? De akkor is miért a csízőszportba? Tessék, ott az elem, vedd fel. Amúgy... Tudom kinyitni az ajtót még mindig. Nope. Akkor keresztül még mindig sport. Nem tudom, merre kéne most menni. Eddig jutottam én. Én eddig jutottam. Akkor nézed még a videót. Ahogy hol? Nézzem tovább a videót.